Az LMP is lezárna valamit, de nem az elmúlt 8 évezést hangsúlyozza választási kampányában, hanem az elmúlt 27 évről beszél, amely a rendszerváltástól eddig eltelt. Széll Bernadett társelnök, a párt miniszterelnök jelöltje is ezt az időszakot szeretné megszüntetni, amely szerinte a korrupcióra épült. Egy éve még azt mondta egy riportban, hogy nem tudja, milyen miniszterelnök lenne, néhány hete mégis tartvonalhoz állt az LMP színeiben a poszt megszerzésére. Azért, hogy legyen Orbán Viktornak igazi kihívója, hangoztatta a jelölt. Egy politikus életében egy év azért nagyon sok idő, és az elhatározásom erősödött meg azzal kapcsolatban, látva egyrészt a kormányzatnak azt a tevékenységet, hogy tulajdonképpen nem kormányoz, hanem bedobta a gyeplőt a lovak közé, és egy gyűlöletkampányt folytat. Az ellenzéknek meg a teszetosszasága az, ami engem arra sarkalt, hogy azt mondjuk, hogy most kezünkbe vesszük az irányítást, előrelépünk. Azt akarom, hogyha választópolgárokkal találkozom főtereken, buszállomásokon, az országjárásomon, akkor ne az legyen a válasz a kérdéseimre, hogy de hát nincsen Orbán Viktornak alternatívája. Széll Bernadett beszélt arról is, hogy céljuk működő és ténylegesen ingyenes állami egészségügy megteremtése, sikeres magyar családi gazdaságokat támogató agráriumban gondolkodnak. Azt is kijelentette, vissza kell venni az emberek pénzét a politikusoktól, mert ma alig kapnak vissza valamit a befizetett adóforintokból. Tóth Norbert, az LMP megyei elnöke arról beszélt a sajtótájékoztatón, hogy a 60-iaknak kellett volna dönteniük a városban felújított és vadászati múzeumnak berendezett kastély ügyéről. Mint ismert, a kormány döntése alapján a vadászati kamarára bízzák a közelgő nemzetközi vadászati kiállítás kapcsán 3 évre a múzeumot. Most a kormány átadta a vagyonkezelő jogot a vadászati kamarának. Ezt mi azért tartjuk problémásnak, mert nem látjuk annak a... Tehát, hogy mi az a dolog, ami miatt szükség lenne arra, hogy ez a vagyonkezelői jog átkerüljön, mert hisz magának a múzeumnak a működtetése az ennélkül is megoldható. A párt attól nem zárkózik el, hogy új funkciókat kapjon a múzeum, de arra gyanakodnak, hogy hátsó szándék lapulhat a döntés mögött. Egyelőre nem tesznek lépéseket, csak rajta tartják a szemüket az ügyön. Ha esetleg olyan lépések történnek, amelyek nem a 60-iak érdekét szolgálják, ígérte Tóth Norbert. Kérdésünkre válaszolva azt is elárulta, hogy ő lesz az LMP 60-i választókerületi parlamenti jelöltje.